Revelio. Aha, ezt nem fogom tudni játszani. Minden oké? Na, ezt örömmel hallom. Revelio. Cool. Tan. Confringo. Defendo. Levioso. Bombarda. Confringo. Defendo. Klucs! Milyen ez a játék eddig? Ez csodálatos. Csodálatos. Én így tudom jellemezni, és csodálatos. Én rohadtul élvezem. Nem kevés órám van már benne, és még... Hát még lesz egy pár. Van egy olyan... But I need... The final broom upgrade is better than even I expected. Stop by Spin Witches when you can. Oké, majd megyünk oda. Vissza kell menni, elkészült az upgrade-del. Közben. Szia, Veldurf! Nagyon misztikus a muzsika. Confringo. Hihi. Revelio. Amúgy még 4 darabot kell, ha jól látom, hatástalanítanunk ilyen nestből. Akkor gondolom ott a másik irányba is lehet, hogy el kéne menni. Vagy lehet, hogy el lehet menni. Ott nem tudok átmenni. Ajvé, várjál, nem erre. Hanem... Itt föl, és úgy. Hogy onnan jöttem? Nem onnan jöttem. Mondtam én. Confringo. Bombarda. Confringo. Defendo. Szia, Santoro! Hello, hello! Is simply too many. Revelio. Aha, és akkor erre megyünk tovább. Ott van még ilyen láda, azt én látom. Confringo. That's the last of the spider sacks. Aha. I finally found the perfect place to breed my spider colony, and it was quite literally under my nose the whole time, my cellar. Why didn't I think of this before? Aha. Itt tenyésztettem. I suppose I know what happened to Mary Portman now. She was breeding the spiders. Aha. Nagyon jó. Az mindig nagyon jó. Az ilyen hülyeségeket. Confringo. Defendo. Bombarda. A második varázslat az nem igazán találta el a Revelio. kollégát, ezt így mondjuk ki. Hopp. Hopp. Ja, lejövök itt. És akkor most tudok átmenni oda. Aha. Hűha. I hope that's the last spider. Szünet. Először is. Kapunk ilyet. Így. Aztán behasználunk egy ilyet. Akkor mehet. Hoppá. Jó, a matriarka azt kapta. És a másik kettő is kapta. Revelio. Velem ti nem. Hát ezért csináljuk ezeket a csodálatos főzeteket, hogy használjuk. Ezeket benyomjuk, azt olyan damázs van, hogy ihaj, meg csuhaj. Még azért meg tudnak így is tréfálni, főleg ha nem figyelsz oda, de azért nem adjuk magunkat olyan könnyen.
Ja, és persze a növényzetek használata az nagyon, nagyon fontos tud lenni. Meg nagyon jó tud lenni. No, wait. That's the last one. Erről nem volt She's szó. angry. Happy nightmares for the rest of my life after that. Nos, I got a little bit of feeling that my little character is a bit OP for the mission, yes? Protego! Not my fault. Revelio. Nem hagytam végigmondani a karaktert. A mondatot, de ettől függetlenül kapták. És egy új rajzot kaptunk a falra, nagyon jó. Némi loot a földön hever. Ott egy újabb ládikó. Komolyan most már azért szurkolok, hogy ne tárgy legyen benne, annak kezdem nem látni értelmét, hanem hogy valamilyen díszítési cucc legyen a szükségszobájába. Minden esetre itt elvileg megcsináltuk itt ezt a Revelio. pincét, amúgy ez a pincéje. Tehát a hülye pókokat tartott bor helyett a pincébe. Látjátok, mi történik, hogyha butaságokat csinál az ember? Inkább boros pincét csinált volna. Mindenki jobban járt volna egy kis mézsörrel. Hát a loot rendszer meg az itemizáció talán az egyetlen gyengé a játéknak. Igen. Igen. Ezzel nagyon egyetértek. Revelio. Ezt én is így érzem. De ezt azt hiszem már említettem is itt így streambe is, hogy igazság szerint azt a 100%-os végigjátszásnak, meg kimaxolásnak az az előnye nincs meg, hogy jobbak a cuccaid, vagy tök jó cuccaid lesznek, vagy elképesztő cuccaid lesznek, hanem egyszerűen lesz egy csomó cuccod, amit eladhatsz a francba, és igazából nem tudsz vele, vagy nem csinálsz vele semmit, mert a pénz egy idő után nem fog kelleni. Tehát most is már nem tudom mennyink van, nem tudom mire elkölteni a pénzt, majd ilyen seprű kinézeteket veszünk, meg ilyesmit. Nem tudom, ami szembe jön. Ezen kívül nem tudom, hogy mire jó még a money, mert tárgyakat sem árulnak jót. Na! Mr. Dunn, I have some news. Thank Merlin. About my sweet friend Mary. It seems poor Mary was breeding spiders in her home for profit, and vastly underestimated their propensity to multiply. Oh, Mary. What untoward scheme were you involved in? If she needed financial assistance, she could have just come to me. She didn't deserve this. Few do. I am sorry about your friend, but you'll be relieved to know that I cleared out the spiders. It's safe to return now. Visszatérhet a faluba. You cleared out the spiders? I can't believe it, but I'm certainly relieved. I imagine the first order of business will be to help the hamlet rebuild. I suppose I have nothing to fear from dead spiders. Indeed you don't. That's the spirit. I wish you the best of luck. Thank you again for all you've done. I shall keep you apprised of the hamlet's rebuilding. Glad I could be of help, and I look forward to visiting your shop the next time I'm in Arranshire. Okay. To dearly departed Mary. Oda néz, micsoda díszítés itt. Na ezeket szeretem. Ezek tök jók, mert én szeretem így a szobát így csinosítgatni, de hogyha alapesetben mondjuk valaki ezzel nem szeret annyit foglalkozni, nekik meg tök idegesítő lehet, hogy például a mellékküldetésekből XP-n kívül semmit nem profitálnak, mert a tárgyak nem jók, annyira random, ami jön. Szóval értitek, Furi. Oh, hello again. Ja, és kaptunk levelet. The broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you.
speciális ára van a számukra, 7005-be kerül az utolsó update. Vagy te egy kicsit pénzéhes amúgy, haverom? Mindegy, meg fogjuk venni természetesen. Csak eladom a cuccaimat. Vagy a cuccokat, amik nem kellenek. Igen, és akkor megvan ezzel a harmadik szintje is a seprűnek. Thank you for believing in me. Very, very Thanks good. for stopping by. Hope to see you again. Szia, Albi! Húszkával zártál pluszba? Már meg simán fel lehet menni odaig. Na de, a jó hír az az, hogy megvan a teljes seprűfejlesztés, 3-as szinten van. Ki van maxolva. Úgyhogy jár a zsizsijára. És akkor menjünk tovább itt a csajokkal való beszélgetésünkben, hogy így mondjam, és találkozunk Poppyval a tiltott erdő rengeteg szélén, vagy ben. Még nem tudom pontosan, hogy hol, de mindjárt erre is kiderül, ez is kiderül. Oda kell nekünk menni, úgyhogy szerencsére itt már azért eléggé felfedeztük a dolgokat, úgyhogy itt gyorsan fogunk haladni. Legalábbis ilyen szempontból. Akkor ma már nem lesz sztori? De, hát ez is sztori. Ez is a sztori küldetések része. Fő sztori is lesz még, szerintem azt is meg fogjuk csinálni. Most nem tudom, hogy megcsináljuk-e már a harmadik trialt. Main story is lesz, megyünk tovább majd még. Csak ezeket szeretném megcsinálni és úgy rámenni. Most ilyen mindennel is mellékküldetések, tehát hogy küldetés hátán lesz, hogy így mondjam. Próbálok nem annyira farmolni. I can do this. They will want to help. Na, Poppy. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Ugye arról volt szó, hogy beszélni akarunk a kentaurokkal. Nagyon jó. Reméljük, hogy megértik. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Centaurs don't know any more than the rest of us. Oh my god. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure it'll all be fun. Hát szerintem megjelennek. Hello. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never! We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Uh-oh. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. Alec bántani akart You forget minket. your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again,
it will be all 3 of your heads. Megmentett minket ez a Kanta úr. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? Lehetséges volna. In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Oké, el kell mennünk egy barlangba egy bizonyos holdkövet megtalálni, amit el kell helyezni utána egy bizonyos helyen, és utána beszélnünk kell ezzel a bizonyos Kentaurral. Közben dehogy is, köszi a követést. Hello, hello. Refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? Hát mert tudja. Bíz benne, a Kentaurok tudnak dolgokat. Nekem ez tetszik. I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. Na most I'll let you kis know what I Poppy, find. a kis Poppy nagyon szomorú volt, hogy a Kentaur Doran olyan hamar elment. Na, viselkedjetek. Szóval, what? Most mi van? Most nem a izét keressük? Vagy majd szól, hogy hol van a... Oké, majd ő szól, hogy hova kell menni. Jó. Ő most keresi a barlangot, ahol majd jön a következő felvonás. Akkor vissza irány Hogsmeade, és találkozunk Netivel. Úristen gyerekek, egyik sztori a másik után. Hát mi megy itt? Mi megy itt? Hogy hova kell menni vele beszélni? Nem is Hogsmeade-ben van, Hogsmeade mellett. Oljas rágalom és hazugság az egész. De a cél a platina abban is, már mint mibe? Ja, nem nekem. Any more cozy than Hogsmeade? Jó, hát itt amíg a Kentaurok által elmondott barlangnak a holléte kiderül, addig Netivel beszélgetünk itt. Egyet Roxmorc kapujában. Ugye neki is a története egy külön történet, meg a Poppyé is, meg a Sebastiané is. És akkor itt várnom kell Netire. Jó. Nefertiti. Are you ready to put an end to Harlow? Yes, I am ready to put an end to Harlow. And Wakanda forever. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Jó. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Oké, beszélgetnünk kell. Hopefully by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Let's go. Let's go. Milyen klassz amúgy ez a karácsonyi díszlet a városkába. Mennyire hangulatos már. Azt mondja, hogy az első ember, ha jól látom, itt van fönt a külön szállásának a 3 seprűnek. Nem sok mindent látok, Mrs. Rabe should be nearby. Itt van. Oh, Isco, what have I done? Oké. Daisy Rabe az első. Mrs. Rabe,
I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Why would Harlow take your husband and not you? Hát, hogy zsarolja valójában Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Tudja a férjével őt zsarolni. Szia, Richard, jó pihenést. Hello, hello. Information about... Aki adott valami infót a Gringotts-szal kapcsolatban? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Abba bízott, hogy amúgy meg tud majd szökni a férje, de nem tudott. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Nem, én nagyon-nagyon vigyázok. Azt mondja, hogy megkaptuk a levelet. Mrs. Rabe, we do hope you will reconsider helping us with our banking needs. We've given you ample time to reach a decision on your own, but we are beginning to lose our patience. We know your husband would appreciate it. You were to see the value in your working together. Shall we accept a response by the weekend? Best keep it between us if you understand our meaning. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Még nem késő, még nem. Find Mr. Bickle's other two friends. Okay. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take Otto it. Dibble. But perhaps it's been here all... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? Ja. All right. But we must be discreet. Nagyon Can't have diszkrétek Mr. Hill leszünk. hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? Tehát őt is megzsarolta valamivel. So quickly. Hogy segítsen In neki. an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could
never live without Rosie. És azt mondja, hogy Mr. Hill seems a fair man. Can you tell him? I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man, but when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Jó. Now hurry off before Mr. Hill returns. Én itt se vagyok. We're on the right track. Oké, és Now to akkor find még the egy last of ember. Mr. Biggle's friends. Még egy emberrel kell beszélnünk. Azt mondja, hogy ott áll ő. Kicsit beleugrottam a vízbe, semmi gond. Agabus Filbert must be around here somewhere. Ott van, ott van. Hello there. Fix info. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that That's Harlow Islamic, committed yeah. an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a Okay. surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. Wow. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Oké, megvan mind a három Harlow embertől does az not like people információ. talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Jó, szóval ugye mindenkit valamilyen szinten megkárosított, vagy megzsarolt, vagy egyéb dolgot csinált ez a Harlow velük. Úgyhogy kezd elegendő bizonyíték összegyűlni szerintem így ellene. Hogy Revelio. tudjunk vele valamit kezdeni. Megyünk Netivel beszélni. Vissza a falu elé igazából. Nem. A küldetést csinálod. Nem. Majd külön tartunk szekciót, amikor végig lootoljuk itt az egész várost. Gremory, hello. Nagyon szép estét neked is. Whee! Hopp. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Oké, vissza kell mennünk a Hog's Headbe. Azaz ott az. Nagyon jó. Kezdem úgy érezni magam most ebbe a misszióba, mint egy World of Warcraft misszióba. Menj el, beszélgess vele, menj el oda-vissza, kiderül, hogy nincs itt, majd menj oda máshova. Really well done. Natty must be around here somewhere. Jó, itt kell lennie valahol Revelio. Netinek. Itt van a pálcája. Natty's wand.
She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Ajjaj. Ajvé. Itt hagyta a pálcát. Ő tud pálca nélkül garázsolni. Pillanat. Tudok-e? Vagy nem tudom. Nem lehet nappali küldetés. A manóba. Eddig csak közös játékban találkoztam veled, végre látom ki van a hang mögött. Na, hát üdv itt akkor. Hello, hello. Francba. Jó Nosy little napot. students get what's coming to them. Oké, követjük a nyomokat. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Oké. Levitték a pinecébe. The footprints led to this room. There must be another way forward. Accio! A hidden door. Haha! Revelio. Haha! A tehén bonyolult állat, de én megfejtem. Natty must have been taken this way. Oké. I need to find her quickly. Gyorsan meg kell találnunk Nettit. De előbb a lootot. Azért mindennek van fontossági sorrendje. Így. Elrejtjük magunkat. I'd better be sure I'm not seen. Revelio. Ezt én már előre gondoltam, hogy így legyen. Gondolatos olvasó vagyok. Láda kinyíl. Ennyien vannak? Hagyjam már, hozzanak még 5-öt, hát ne viccelj. De a láda, haverom. Majd utána lootom. Oké. Ott vannak a gonosztok. Revelio. Hát amúgy le is harcolhatnánk. Amúgy. Nem. You've been straying from your instructions. Don't interrupt. Understood? Mondjuk azért vannak egy pár, mennyi ez? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Durván. I may go to Hogsmeade later, stir up some trouble. They need to be reminded that we're still running. Aha, és az egyik egy ilyen elég nagy neves 35-ös szintű. Hát de mi ez a szemétség? Gwendolyn Joe. I could use them. Revelio. Hát de pont erre néz, hát itt nem tudok így tovább menni, csókolom a kezét. Kedves Teca. I don't trust Ranrock, I'll tell you that. He'll tell on us first chance he gets. Na jó. Not my fault. Skips the fine print. Reducto! Oh, what's the line? Potato! You will pay for your deed. Jaj, nem jól vagyok. Hoppá! Expulsion! Bombarder. Expulso! Expulso! Az mennyi kázat? Your turn, Terry. Bombarder. Confringo. Aj, de a... Defender. You've made a grave mistake. Igen. Akkor ezt beszéljük újra. Revelio. Jó, megy ez. You let things catch your eye too easily, my friend. You need to watch for the birds you set out for, not
full of the feathers of any mere pigeon that crosses your path. De itt van egy láda? Ó, micsoda azt, és de hova fogom ezeket tenni, mert tele van gyerekek a izé. A szükség szobája. Hát hova fogom én ezeket tenni? Ó, hogy a Manó vinne el. Már olyan gyönyörűen kialakítottam mindent, most megint jönnek új tárgyak, hova fogom azokat is lerakni? Valaki megbűvölte azt az üstöt. Gramori közben nagyon szépen köszi a követést. Megbűvölték azt az üstöt. Revelio. Tarthatatlan. Nagy láda kinyit. Mi van benne? Oké. Fair enough. Aha, tehát, hogy itt lehetett volna ilyen osomosra venni? Confringo! Aha, aha, aha. Revelio. És itt fel tudunk menni a kollégákhoz beszélgetni? We should speak to Confringo! tell us when we She's determined to say nothing. Levioso. Boss will deal with her when he arrives. Protego. What are your thoughts on? Confringo. From above. Bombarda. Defendo. Hát sok HP-d van, barátom. Protego. Stupefy. Confringo. Begarázsolgassen, légy szíves. Úgy. Harry Potter franchise-ba gondoltam a kérdést nem ingame, mármint hogy egy kérdés marad, ha van olyan varázslat, amivel láthatatlan leszel, akkor minek a köpeny? A köpenynek ugye más a sztoria, hogyha megvan a Harry Potternek a sztoria, hogy ott az a köpeny az milyen köpeny, azért az egy kicsit többet tud, mint egy láthatatlanná tévő varázslat. Mert ugye azzal a köpennyel a halál elől bújsz el. Tehát, hogy nem egy szimpla láthatatlanná tévő dologról van szó, hanem ugye arról van szó, hogy a halál elől tudsz elbújni. Tehát, hogy nem vesz észre a halál. Amikor jönne érted a halál, ő nem talál rád. Ugye ez volt a lore, vagy a story, hogy így mondjam, a játék, szóval a Harry Potterben. A halál erekjéi, ugye. Revelio. Na, most a másik lépcső. Úgy, szép ugrás volt, nekem tetszett. My darling Otto, megvan a levél, aha. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Aha, azt mondta, hogy pusztítsuk el ezt, hogyha megtaláljuk. Miért érzem azt, hogy ez attól függetlenül a mi inventoringban benne van? Aha, nem mondjuk... Confringo! És ezt lehet, hogy kihúzni kell? Accio! Berökni? Compulso! Hát végül is megmoccant, nem? Nem ott kéne bemennünk? Revelio! Accio! Compulso! Működik ez? Haha! Sikerült. Oda volt az rendesen elmizé ragasztva. Revelio! Remélem, hogy... Valami jó díszítési tárgyat vártam, nem az lett. Na várjál, most ott fönt is lehetett még menni? És a rátszórt varázslat elmúlik, a köpeny meg konstans. Például igen, ez is
differencia, hogy így mondjam. Ja, hogy ugyanoda föntre érünk. Aha. Natty must be here somewhere. Itt kell lennie Netinek valahol. You Nettie? found us! I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Oké. Revelio. Minden. Hoppá, hogy a Revelióval. Szerintem mindjárt el akarja mondani nekem, hogy majd találok egy rejtett ládát az asztalon, amiben van valami, ami kell majd a misszióhoz. Csak én már szemfüles vagyok, és láttam, hogy itt valami van. Hopp, ott van. Hát az ő pálcája volt benne konkrétan. Revelio. Hát, igen. Over here. I need your help. Kell neki a segítségünk. Mennyit van? Virisd a lóvét, haver. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Oh. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Megvan. Mr. Rabe, I found your wand. De jól reagál a játék, I nagyon knew it was tetszik. nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Aha, jó, hátrébb lépek. Tessék nyugodtan berobbantani. És 3, és 2. Hát, ugye, hogy a nász éjszakán szokott hallatszódni, néha az a mondat, ennél nagyobbra számítottam. Semmi gond. Revelio. Kiszabadítottuk Netit. Neti, kell a pálcád? Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. Miért We Mr. owe our Isco lives to your nekem kell bravery. köszöngetni? I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Oké, meg kell találnunk a biztos... But be careful. Thank you, my young friend. Szóval a rendőrnénit. Optimal find August Phillips a book of poem. Ezt még nem találtuk meg. Van egy opcionális feladat, chat. Van egy opcionális feladat. Van egy könyv, ugye, amiben benne van a Palinak a feleségének mondjátok már micsoda. A versei, ami aranyozott kötetet kapott, hogy így mondjam. Azt kéne megtalálnunk. Az volna ott az. Ezek szerint. Bocsánat. Ez már lehet, hogy a vége első szele. Vagy annak a jele. De ugye jó, megnézem. Csak nem ez az. Filbert. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. Mondtam én. He'll be thrilled to have this back. Meg tudnátok-e mondani, hogy honnan lehet a PC-re leszedni a magyarosítást? Én nem tudom pontosan, mert én nem néztem, meg ugye én PS-en játszok. Meg ugye az a magyarosítás, én azért nem is figyeltem annyira, hogy milyen meg hogy, mert ugye egy gépi magyarosítás nem ilyen ember által készített cucc, úgyhogy, de persze tud segítség lenne annak, akinek esetleg kell. Nem tudom, írd be, hogy Hogwarts Legacy magyarosítás, és akkor hát ha bedobja a Google, mint olyan. Oké, ki kell jutnunk a hideoutból. Hát azt szerintem még menni fog. Remélem ez segítség volt, Robinátor, de ha valaki tudja a chaten esetlegesen, hogy honnan lehet, akkor írjuk meg. Köszi, Veldurf! Na, itt van a Natsai Onai. rendőrnéni. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, The thank troll goodness the two dispatcher, of you are azt mondja. safe. Na, Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is ne Mr. viccelj, Rabe all right? Robinátor. He is. Semmiség. I sent him home to his wife, Miss Onai.
Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe, to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Jó. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. Hát But nem you can mondta leave this biztosra, to me hogy... now. Nem mondta biztosra, hogy van elég Natsai, bizonyítékuk, hogy you elkapják may wish to őket. speak with your mother about this before I do. My Oh, mother jaj. will not like this. Thank you again for rescuing me. Nem jó We fej shall ez a speak soon. néni. Még beköpi szegény Natit a muterjánál. Ó, mama. Ó, mama. Oké. Elviekben, amúgy, ha már így itt járunk és vissza tudok menni és nem vagyunk messze ettől a helytől, és pont este van. Mine now, demi-guys. Igen, ezt akarom csinálni. Fel akarom venni ezt a demi-guys-t. Közben levelet kaptam. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon. After we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Elmondják végül a házasságukat. Ettem egy almát. Revelio. Csak egy picit engedjetek. Hát, ha találunk egy-kettő demigógust, ami pont elég lenne. Mondjuk 13 kell, és azt hiszem mennyi volt? Nekem most van 6, ugye? Tehát, hogy még dupla ennyi kéne. Annyi nem lesz egy szobába, az biztos. Legalább egy picikét lootolunk. Revelio. Jó napot, vittem a cuccot, jó napot. Hogy vinném a cuccot, az odakint van. Tessenek mondani, az odakint van. Na várja, ott fönt van bizony. És tényleg van itt demigógus. Ha! Oké. Nagyon szép. Na, ez egy megérős ház volt, ide jó volt bejönni. Már csak a demigógus miatt is. És a ház mögött meg van pénz. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Revelio. Jaj, vissza. Egyet még talán... Nézzük meg, hol vagyok. Aha. Erre, ha jövünk... Akkor nem itt van a... De itt van tőlünk a... Mi ez? Itt van a Pippin. Revelio. Igen, a... Hello there. A főzetes. In the market for potions, are we? A főzetes Pali. Here you found a bit of treasure in the forest. Was never one for adventure myself. És ez a épület mondjuk. Ezt meg kilutoltam, vagy? Igen, mert ebbe a láda az... Aha. Nyitva van, és van itt még egy a téren. Ez. Revelio. Szembe, igaz? Azt hiszem 3 épület van. Igen. Itt van a főzetes, és itt van ez meg az. Oké, akkor a szembe lévő épületbe esetleg valami. És akkor legalább ilyen területeket kizárunk, lezárunk. Valamit csillingel. De lehet, hogy az fixen mindig csillingelni, már nem tudom követni. Hát ez nagyon kis, picike kis épületecske. De ott fönt van, mint hogyha lenne ott valami emelet. Revelio. Oda hogy jutunk föl?
Na, warten Sie. Az meg level 3-as. Hát oda lehet, hogy ők sem mennek föl. Az egy olyan emelet. Házon belül nem lehet repülni. Mit gondolsz a játékról? Szerintem nagyon jól sikerült ez a játék. Hogyha esetlegesen mondjuk ezt a Harry Potter dolgot, meg ezt a világot kedveled, akkor extra módon szerintem élvezni fogod. De itt többen írták már a chatten, hogy ők nem annyira Harry Potter fanok, és így is elkapta őket, és szeretik játszani a játékot, úgyhogy szerintem egy nagyon-nagyon jól sikerült, és a fanbase, mint olyan, tehát akik ténylegesen szeretik, amúgy még 2 hiányzik itt a Hogsmeade-be összesen. Szóval, hogy akik tényleg szeretik ezt a világot, ők is ők nagyon vártak egy ilyen játékot, egy ilyen minőségi, ilyen mélységi, ilyen szinten megcsinált Wizarding World világban játszódó, ebbe a franchise-ba játszódó játékot, szóval szerintem nagyon-nagyon jól sikerült, én tényleg csak ajánlani tudom, és hogyha azt nézzük amúgy meg, hogy az elköltött pénzedért mennyi tartalmat kapsz, akkor szerintem nem lehet ok a panaszra, mert van benne tartalom, még akkor is, hogyha azért lássuk be, hogy sok a meglehetősen ismétlődő dolog, és adott esetben azért meglehetősen kevés fajta enemivel is találkozunk, de ez egy nagyon-nagyon jó táptalaj egy folytatásnak akár, vagy kiegészítésnek, ahonnan innen lehet tovább vinni az egészet, szóval szerintem ez egy nagyon jól eltalált játék lett. Egy hiba benne, ami tény, hogy a pillangó hatás, a rossz jó cselekedet, morál system hiányzik belőle, csak hogy ne 100/100-ot kapjon. Ja, nem csak az egy probléma van benne, hogy majd ha a végére jutunk ténylegesen, azért mondok még, igen, a loot rendszer, szóval vannak itt bibik, nem is kevés, de annyira elvarázsol a játék, meg annyira magával ragadó, hogy ezeket az ember azt mondom, hogy vagy legalábbis én biztosan el tudom nézni neki.